Kis gyufaárus lány. Kegyetlen hideg volt. Hullott a hó, és már sötétedett. Az esztendő utolsó napját mutatta a naptár. A kemény hidegben egy szegény kislány járta a sötétedő utcákat, hajadonfőtt és mezítláb. Amikor elindult hazulról, még volt papucs a lábán, de annak nem sok hasznát vette, mert a papucs nagy volt, igen nagy, az édesanyja hordta valamikor, s ahogy két arra vágtató kocsi elől a járdára ugrott, egyszerre maradt le a lábáról mind a két papucs. Az egyikkel egy suhant szaladt el, azt mondtam, hogy bölcsőnek használja, ha megházasodik, a másikat pedig meg se találta a szegény kislány. Mezítláb járta hát az utcákat, és kicsi lábát kékre-vörösre csípte a kegyetlen hideg. Rongyos kis kötényét összefogta, egy halom kénes gyufa zörgött benne, egy skatulyát meg a kezében szorongatott. Egész állónap hiába kínálgatta portékáját, egy szál gyufát se vettek tőle, és alamizsnát se adott neki senki. Éhesen és a hidegtől reszketve vánszorgott tovább. Szívszaggató látvány volt szegény. Csillogó hópehelyek tapadtak szépen göndörödő, hosszú szőke hajára, de nem is gondolt vele. Az ablakokból ragyogó világosság és sült liba pompás illata áradt ki az utcára, hiszen ünnep volt, szilveszter este. A szegény kis teremtésnek folyton csak ez járt az eszébe. Behúzódott egy zugba, egy kiszögelő ház sarka mögé, és maga alá húzta a csupasz lábát. Ott még jobban didergett, majd megvette az Isten hidege, de hazamenni nem mert, hiszen egész nap egy garas se keresett, és az apja biztosan veréssel fogadná. Különben otthon se jobb. Padlásszobájukban farkasordító hideg van, a tető hasadékain besüvít a szél. Hiába tömték be szalmával meg rongyal a nagyobb réseket. Már egészen meggémberedtek a kis ujjai. De jó lenne egy szál gyufa, csak egyetlen egy szál. Ha kihúzna egyet a skatujából, oda dörzsölni a falhoz, és meggyújtaná, a lángjánál megmelegítené a kezét. Végre rászánta magát, és meggyújtott egy szálat. Milyen vidáman sercent, és hogy lobogott a lángja. Fényes volt és meleg, mint a gyertyaláng, és a kislány boldogan tartotta fölébe a kezét. Csodálatos láng volt ez. A szegény kis gyufárus lány úgy érezte, mint a szép, résztetejű, részcsövi vaskája előtt ülne. Olyan jó volt nézni a tüzet, olyan jól esett melegedni mellette. Már a lábát is kinyújtotta, hogy átjárja a meleg, de abban a pillanatban kilobbant a gyufalánk, eltűnt a vaskája, és a kislány ott ült a hideg falszögletben egy gyufacsonkkal a kezében. Elővett egy másik gyufát, meggyújtotta. Odahult a fény a falra. Tenyérnyi világosságot vetett rá, és azon a helyen átlátszó lett a fal, mint a tiszta üveg. A kis gyufárus lány beláthatott a szobába. Hófehér terítővel letakart nagy asztalát odabenn. Finom porcelán edények csillogtak rajta, és a közepén aszalt szilvával meg almával töltött, sült liba illatozott. És ami a legcsodálatosabb volt, a sült liba egyszer csak kiugrott a tálból, és késsel villával a hátában bugdácsolva indult a kislány felé. De jaj! Megint ellobbant a gyufa lángja, és nem látszott más, csak a puszta hideg fal. Újabb gyufát gyújtott. Fényénél gyönyörű szép karácsonyfát látott. Még szebbet, ragyogóbbat, mint amit karácsony este a gazdag kereskedő szobájában, amikor belesett az üvegajtón. Ott ült a fa alatt, és nézte a száz meg száz gyertyát az ágak hegyén, a tarka díszecskéket, amiket eddig csak kirakatban láthatott. Már nyújtotta a kezét, hogy levegyen egyet, de akkor megint kihunyt a cseplánk, és a sok karácsonyi gyertya lassan a magasba emelkedett, föl egész az égig, és ott csupa tündöklő csillag lett belőlük. Egyszer csak kivált közülük egy, s lehullott, ragyogó fénycsíkot hasítva a sötét égen. Valaki meghalt, mondta a kislány. Emlékezett rá, hogy nagyanyja, az egyetlen, aki jó volt hozzá, és aki már rég meghalt, egyszer azt mondta. Valahányszor lehull egy csillag, egy lélek áll az Isten színe elé.
Megint odadörzsölt egy szágyufát a falhoz, és egyszerűen a nagy világosság támad körülötte. A tiszta fényben ott állt a rég halott nagyanyja, és szeliden, hívogatóan nézett le kis unokájára. Nagyanyó, kiáltott fel a kislány, nagyanyó, vigyél magaddal! Tudom, hogy itt hagysz a gyufa végigjég, eltűnsz, mint a meleg kája, meg a sült liba, meg a gyönyörűséges szép karácsonyfa. Ne hagyj itt, nagyanyó! És gyorsan a falhoz dörzsölt egy egész csomag gyufát, hogy marasztalja a kedves nagyanyót. A sok gyufa olyan fényességet árasztott, mintha nap sütött volna. A nagyanyó sosem volt ilyen szép, ilyen erős. Karjára emelte a kislányt, és felemelkedett vele. Magasra, igen magasra. Ahol nincs hideg, éhség, félelem, ahol csak öröm van és fényesség. A hideg reggelen ott találták a kis gyufáros lányt a házszögletben, kipirult arccal mosolygott, de élet már nem volt benne. Megfagyott a csodákkal teli éjszakán. Ott feküdt a halott gyermek az új esztendő reggelén, körülötte egy halom gyufáskatuja és sok-sok elégett gyufaszál. Melegedni akart szegényke, mondták az emberek. Nem tudta senki, mennyi gyönyörűséget látott, és milyen fényesség vette körül, amikor nagyanyja karján örökre elhagyta ezt a sötét világot.